I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. Hogy elsúnyul? Mint te leszel az őr? Nézd meg. Az meg ott nasiz. És ki fogja feltakarítani a szart utánad? Nincs izé. Ott van egy izé. Na, nem oldódik fel. Meg ott van egy teleport. Gírazonosító. Na, ott is van. Micsoda gírazonosítások. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. Na nézzük csak meg. Az a hatalmas gíreket. Aha. Mondjuk ez... Azt a rohadt. De Sir Lancelot. Jó, az maradt. Hát jó kis boostot ad. Várja, ez még... Ja, hogy... Aha! Olyan 13-as szint kell. Plusz még ehhez még van is hozzácsatolva egy ilyen slot. Kegyetlenség. Megnövekedett sebzés, Crucio használ. Azt a rohadt, hát ez kellene nekünk. Az a Crucio, az egyik ilyen baszó támadás. Itt nem volt. Kalapba se. Igen, 2 találtunk akkor. Meg ez a fehér. A fehér köppenyusz. Ez is gyengébb. Szóval egyelőre felejtős. Ezt megint tele vagyunk. Questek. Szükségszobája. Beszéljünk Weasley professzorra. Mindjárt beszélünk vele. A jó öreg Weasley professzorral. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. Hát remélem, hogy tudunk olyat is, amivel potion tudok craftolni. Tér. Megidéző varázslat. Ez valami gyors billentyű, vagy ezt is ki kell osztani slotra? When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular kellnek hozzá még alapanyagok is. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained holdköveket, ezek rengeteget szedtem. much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Cheers. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar, since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Na jó, ez jó cucc. Most tudunk majd craftolni izé. Az igen, már Pali! Mennyi? De több megy a padlóra, mint a szádba, te... Azt a rohadt. A díkfejű. Várjátok, hol van a cserépfejű varázslat?
Akkor ezt is, ha mondjuk megidézést, akkor be lehetne rakni Deripéróba. Az is egy jó. Aha. Bájtalok. Gyógynövénytan. Dekorációk. Jó, hát ez kellene nekünk. Jó, hát van kristályunk annyi, mint a fene, 73 darab. Bájtalál, mindig bájtalállomás. Hát melyiket? Jó lesz ez is. Aha. Most be kéne rendezni. Ez tiszta Genshin, gyerekek. Hol lesz a bájtalállomás? Itt. Bám. Ezt le is lehetne még egyet rakni. Jó, viszont aztán cserepes asztal. Milyen cserepes asztal kéne neked? Ha várjál, hát nekem asztalokat. Ha leírás, max ezt tudom elképzelni. De nem, leírás az már van a másik oldalon, várjál. A kezekbe kellene. Aha, szerintem ez lesz az. Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Deek will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. I will be sure to speak with Deke if I need anything. Hopp, ott most már takarít. Az tényleg a sem. linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Hopp. Na most akkor nézzük csak. Most megkaptuk a fast travel pontot is. Ez kell nekünk. Ha nem lehet beállítani, hogy többet csináljon. Azt egyesével kell, hát az úgy szép. Aha. Itt meg lehet ültetni. Aha, ez meg 10 perc, mire egyet le. Adogatom. Ez jó cucc. És gondolom biztos lesz valamilyen gyorsító is, amivel fel lehet gyorsítani. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the room of requirement, or you can gather it carefully outside of the Tiszta Hogwarts tipot. grounds. Amúgy, ja, csak Return to me once you've gathered enough. itt az egy kicsit jobb a dolog, mint a tipotba. Belső építészet, hát itt olyan testeszabások lehetnek, hogy megborulsz. I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking.
Why don't you Aha, try be it lehet on the walls díszít, be and lehet floor? rendezni a cuccot. Ja, épp láttam, hogy kaptunk ilyen különböző ilyen gyertyatartó, meg ilyen hasonló. Ha 5 dolgot. Ha mondjuk itten üres a fal, még ide fel lehetne rakni valamit. Hogy is van? Ha. Jó, szőnyeget majd később rakunk, hanem vannak ilyen festmények. Boszorkány portré mehet is. Dick thinks you should be proud of all the potions you've brewed. Aha, és itt meg tudom is nézni. Oh, az umbri emberek. Nem tudsz belerúgni a manóba? Mindjárt megpróbáljuk. Ott van a manó, de az mind a 2 fiú. Hallod, 2 manója is van a csajnak, hát mit megy? Na jó, a Teslát kell. Jó öreg Nikola Tesla. Oda meg akkor rakunk mellé még egy... De amúgy most nézem, be lehet amúgy méretezni is, mert ledobja a méretet. Kis denevér. Cannot believe how many beasts you have here. Ha, ide nem fér. Hol? Az mi a bánat? Még a lepkés dolog az nem annyira rá. Ha. Ja, ez meg ilyen tartó. Várjunk csak. Az ilyen az férne ide is. Ez tetszik. Jó, hát ezt még úgyis majd át tudjuk rendezni. De várjunk, 5-öt leraktam már? Ha? Jó, és akkor most még a padlóval kéne szórakozni. Padlózattal. Manósat rakjam. Várjam, padlózat. Hát de az a baj, hogy már van szőnyeg, szóval így... Ha már csak ide. Várjál. Ülő helyett asztalt rakok, az számít? Kerekasztal lovagjai. Várja. You should be proud of all the Ha, ez potions még ide you've jó brewed. is. Aha, jó, ez számít. Jó, hogy még színt is lehet váltani? Azonnal zöldet. Hát ez nagyon nem zöld színű, de... Ja, még méretet is lehet, várjál. Onya. Aha, hello. 6 kis széket is lehet ebből csinálni. Micsoda. Most vagy lehet Y. Ha. Jó, abban nem kell több.
De már nem lehet. Max ide. Ha, és ennek is lehet. Ups. Lehet a színét váltani. Na most mivel kék izé mellé rak, akkor legyen már kék, nem? Dick thinks you should be proud of all the potions you've brewed. Dick cannot believe how many. Dík fejű, gyere már. Aha, de nem lehet lerakni. Aha. Oda már nem engedi, csak így ide. Hát az meg úgy bánat. És nem tudom, hogyha berakom elé, az úgy mennyire lesz rák. Na még egyet. Szobrok. Az nincs. Kép az nem számít. Viszont vannak itt ilyen elektronikus állófény. Urna állvány. Te jó ég. Sárkányszobor, az jöhet is. Ki ez a sárkányszobor? Dick hasn't seen this many plants here before. Ezt nem lehet nagyobbítani? Hogy még ott a sárkányszobor nyomod. Viszont így meg akkora, hogy nem lehet csak úgy lerakni. Good work. Shall we move on? Így jól néz ki ez a sárkányot. Túl nagy a... Jobb lenne, hogyha csak azt a felső részét lehetett volna nagyobbit. Hát itt el lehet vele szórakozni. Főleg, hogyha begyűjtöd a többi ilyen cuccot. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, most arra is patterns, and rájöttem. styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. Ne, hát azt már most csináltam meg. Ja, várj, micsoda? Altering. Hogy micsoda? Várjál, most még kombinálunk tovább? Just aim your wand at any conjured item and perform the altering spell to customize it. Nagy alteringek vannak. Hát várjál, ezt az előbb megcsináltam. Megállja éget. Na jó, akkor nézzük ennek a szobornak. Ez a dupla sárkányos dolog ez. Már is ilyen zöldre. És a méretének módosítása. Most, hogyha mindet egybe megcsinálom, akkor azt ugye elfogadja vajon? Nicely done.
Aha. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. Try aiming at the floor or at that balcony. Micsoda. Anyád, a mindenség fája. Ez tetszik. Things, you should be proud of all the potions you've De ez brewed. is menő. Na jó, ez lesz, ez zöld kombó feketével. Your space Azonnal might lesz. benefit from a bit of ambiance. Anyád, ez. Deke, would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke thinks you'll enjoy it. Come and talk to Deke when you're ready. Nem, sebezhetetlen a Pali. Amúgy pont vele kell beszélni a Professor Dick Weasley said I should fejével. ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? Immunis. Nem tudom, most az első vagy az utolsó? I would like Jó, the legyen room az to feel első. as if it's being lit by the moon. Oh, sounds perfect. Jó. Adom. Gyerekek, hát tipod az mehet nyaralni. Quite a difference. Of course, Typod. you needn't Ha keep this hagyjuk style már. if you don't like it. Hát itt olyan You can izét always lehet ask Deke állítani. to change it back. Megbolondulsz. Now you have learned a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. Az igen, itt nem lepkék vannak, hanem könyvpék. Bővült a cucc. An Micsoda? even bigger space. How did that happen? The room Wow. equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to Gyerekek, customize hát the hogy space bővül a further, cucc? you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. Mindent is lehet, gyerekek. Elvileg akkor most arra is rá tudunk. Aha. Deke thinks you should be proud of all the potions you've brewed. Ostro. Ez tetszik. Hát itt nagyon egyik se. Legyen ez.
tér. És akkor lehet a falakat is, mi? Jó, egyre ez marad alapon. Ez a szizmárja itt. Jó, maradjon ez. Deke hasn't seen this many paths here before. Deke, csípjelek meg. Ha és erre bővült a cucc. Aha, osztorol. Ide le is lehet ülni, vagy valami? Nem is bírok leülni, haló. Akkor minek a szék? Csak úgy berendezni, aztán szoszibó. És vagy ezeken is működik? Hát most csak falat váltotta. Aha, de viszont lehet, hogyha ráfókuszálok. Hát jó. Itt van minden is. De viszont most akkor húzzunk ki és folytassuk a sztori részét. Bűbájterem, ez lenne amúgy az. A bűbájterem, ez a szobánk. Ne, a potion viszont nem szedtem ki. És mennyi? Ja, egy van nálam. Jó, akkor leteszteljük gyorsan, hogy az... a bűbájterem lenne... vagy sem. Ha nem, akkor viszont nem tudom, hol van a szoba. De feloldódott pedig ott a fast travel, szóval valamelyik. Hát ez nagyon nem az. Várjál, de titkok szobája. Aha. Jó, megvan. Ebből még craftolunk. Legalább legyen nálam egy 5 darab. Meg ez is kész van. Dun, dun, dun. Bam. Na, 5-tel már el kell, hogy decögjünk. Dun, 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 dun. I've always said that travel broadens the mind. Ezt miért nem jelölte be, hogy én ide akarok menni, haló? Hát szevasz, Sebastian. Téged vártalak. Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did.
something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. Tényleg, még a professzor se tud. This way. Ez a legprof. Na merre, Pali? There's a secret passage just here. It's well disguised. Aha. How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. With my sister. Ilyen gobstonokat szedegettem, a rákette meg a gobstonokat. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. Jó. We've never been caught. Ugye, nem árulom el senkinek, de most a looterásról nem beszéltünk. Napvédő. Aha, viszont ott van egy nyíl mellette, szóval az azt jelzi, hogy rosszabb, mint amit én jelenleg használok, nem? Ha. Jó, akkor viszont tudjuk, hogy mi upgrade, meg mi nem. Na ez megint csak egy új dolog. Erre nem is figyeltem. Ott volt egy piros nyíl mellette lefelé. És ez is downgrade. Versenyzés, van egy köppeny. Aha. Dér. Mi ez egy síkos megmozdulás? Szóval kíváncsi vagyok, hogy most én ezt törlöm innen. Akkor vajon nekem megjelenik, ha is nem. És ennek a háromnak tudom a... Ja, de... Ez a versenyző köp... Nem. De itt a verseny, aha. Aha, viszont már csak 3 olyan szotom van, ami... Amit ott tudok gyűjteni, hogyha be is töröm az adott tárgyat. Szóval arra majd oda kell figyelni. Most kell elérni a 13-as szintet. Revelio. Jó, átnéztük ezt a szobát. Ja nem. Van még egy nagy loot. Azonosítatlan ruhadarab. És elvileg ez legendary. I know Ominous. Met him in our common room. I've noticed he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he Álca found this választja place? a No, someone in his varázslót. family knew about Úristen. it. Ez volt a The Gaunts are Potternél is, full nem? of secrets. Annó. I've Harry never heard Potternél. anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He Amúgy, has hogy no love visszahalljátok lost a for his family játékot or their tőlem? secrets, but this Ha place is halkítok special to akkor him. rajta. Of course. Ominous spoke to me about his family when we first met. To say that he has no love lost for them is an understatement. Glad you understand. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. It sounds like a dangerous spell. You sound like Danger Ominous. zone, He úristen. frowns upon using forbidden spells. Although he did enjoy learning this one. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands.
Such spells should be Confringo. properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic, but you should learn it. I can teach it to you safely here. It may No, take a hagylám. while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Confringo. Very well. Úristen. Ki ez a Confringo? Ez viszont támadó varázslat. You're getting it. Ready to actually try it out? Stick to the targets, though. Na nézzük csak, Confringo. Az ez. Az viszont jónak tűnik. Akár be is rakhatnánk a Best to sima keep the 10. undercroft intact. Have a Másik go at lesz a those célpont. candelabras. Both have their uses, but I think you'll find that a Confringo cast travels Aha! a bit farther. Confringos! Nice work. How's it feel? It's a tad hot. You'll Amúgy get used to it. szerintem ebben lehet begyújtani ott az think I got előbb, it. vagy még tegnap, Well done. amit láttunk, hogy nem is tegnap, a szombaton. I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. So this day, there's something about that spell that's addictive. This is exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Lehet, hogy itt tanuljuk meg az ilyen csiki-csuki varázslatokat? Vagy nem is az órákon? Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Just let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. I assume it's to do with what you told me. About the port key, and Gringotts, and Ranrock. Nothing gets past you. And yes, it is. As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this. I'm listening. The book I found in the restricted section was missing some pages. That's about Nem it. mondjuk el, mert még nem tudjuk, hogy ki Didn't állít think you'd mindenek disappoint me with mögött. so vague an answer. És így egyszerűbb lesz amúgy rájönni, hogy A bit more time ki practicing lehet blasting az, curses in order. Spend as much time aki here as you'd like. csiki-csukizik itt And mindenki remember, háza mögött. keep this place between us. Ma egyszer elszólalja magát When I head to Feldcroft, valaki, I'll akkor send you hamarabb around. rájövünk a dolgokra. Jelenleg csak én meg a füge professzor tudjuk itt a dolgokat. Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh, hello, Ominous. I was just heading to our common room. I've recognized that voice. You're the new fifth year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? Így takarodja. Jó, nem mondjuk room's el neki. called the Undercroft. Ah, well, I was exploring and then suddenly found myself in a strange passageway. Don't lie to me. No one stumbles upon that room. Sebastian told you, didn't he? Így, hát a denevérpali A nagyot word megy. about this place to anyone. Not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster. I am not afraid to exploit that connection if I need to.
You needn't threaten me. I'm not going to say anything about your undercroft. And Sebastian is a good friend. You shouldn't immediately assume the worst of him. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Igen, ez a denevérpali, ez earful about this. még keményebb, mint gondoltam. Hopp, ott a 13, viszont ez azt jelenti, hogy valami legendary cuccunk elvileg. De mi is volt az? Azt még nem oldottuk fel. Ezt meg kell néznünk, hogy ez mi akar lenni. Mi volt a Legio? Vagy ez? Szerintem ez lehet. Aha. Ja, ez nem is legendary, hát ez epic, most nézem. Viszont upgrade, minimális, de upgrade. Jó, visszamegyünk a szobába, és akkor gyorsan azonosítjuk a dolgokat. Csak most bíbájterem. Valami nem stimmel. Titkos szobák. Szükség szobája. Az a baj, hogy hiába adom el a cuccaimat, elsőbb levelni kéne a eltárat, mert nincs olyan sok cucc, amit el tudnák adni. Kiírazonosítás. Ha. Quidditch egyenruha. Gyerekek. Hatalmas Quidditch egyenruha. Hát... Megnövekne sebzés krúció használatával. Végül is jobb, mint a másik tárgyunk. Mert 27 védekezést ad. Ez is a krúciót erősíti. Hatalmas krúciót. Viszont átváltunk. Jár. Jó. A dík meg ott szabál, non-stop. Nézzük a tehetség és a talenteket. Igen, van megint egy pontunk talentezésre. Jó, menjünk alulról, én azt mondom, elsőbb ezt. Kis lefegyverzés. Aztán még ez. Tehát a 16-os szinten oldódnak fel a további talentizék. Ezeket meg igazából még hiába fejlesztem, mert magát a varázslatot még nem tudjuk. Viszont ez vad. Az Edurus, az Edurus potion, azt hiszem, hogy tudjuk is craftolni. Szóval annak kellene ez a... meg itt vannak ezek a bánat növényzetek is. Jó, amúgy szerintem ezeket is lehet, hogy majd felfejlesszük. És akkor amint megkaptunk izét, az be van fejezve.
Ja, hogy itt is kapunk cuccokat, most nézem. Vannak azért ocsmányok. Ez a maszk. Gyerekek. 8 fő történetet kell befejezni. Hopp, bagolylevél. Most sem megyünk Gringottsba. Ja, most várjunk, az a küldetés engem hová vezet? Aha, most kaptam még egy izét is. Várjál. Ezt kinézet akar lenni, vagy maga a cucc? Aha, ide kaptunk alá. Az viszont nem rossz. Alulra az a cucc. És hogyha levesszük mondjuk a köpe, aha, gyerekek, no ez már amúgy alakul. Kellene egy jó köpeny. A Mikulás cucc. Vagy Superman megérkezik, gyerekek. Superman pityú a pályán. Nem, egyelőre mindenféleképp ilyen izét akarok, ilyen köppenyest. Így legalább nem abba a kis papucsba szaladgálunk, hanem most már van egy ilyen kis csizma. Na ez így már jobbnak tűnik. Na, menjünk akkor oda. Palihoz. De várjál, ez hol a bánatban van? Figyelj, professzor termeja, ide kell. Köpeny nélkül napszemcsibe. Nincs még olyan napszemeg, ami nagyot menne. De az a maszk, az tetszik, hogyha végigérünk a küldetéseken 8-on. Akkor... és akkor most gondolom, most lehet csak bejelölni. Ja. A füge professzor termény, de majd pont itt van. Revelio. Ott van láda. Shadow Mask kb. 46 szlotyi. You're back. Finally. Minister Spavin Jobb ez a ruha alatta. Végre nem ilyen kis nyakkendős izébe toljuk. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. I received a flurry of messages from Professor Black's house elf, Scrope. Scrope sent you messages? Yes. I thought it was a Scrope az akinek egy füle van, akinek gatya van a fején, Manu. To a cave under the lake. That's where I found Richard Jackdaw's ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. Vegyünk vissza. The room is called the Map Chamber, by the way. And a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. Várjál, mert az izés láda. Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them. And Jackdaw stole them from him. Oh, Peeves. 500 ficcenő. De hogy lehet megállítani, hogy sprinteljen? You two seem ready for adventure. Én mindig készen állok. To think it was beneath us all this time.
tér. This looks promising. Elnézést. Az úgy komoly cucc. Pattogatott kukoricája, nem, vízcseppek. A map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And of course, Hogwarts. It's magnificent. Az igen, most nézd, ez egy térkép. Csak így a padló alatt tükrözve. If only you were here to see this. Hopp, itt van Hello, megint. Professor Rackham. We've placed the book on the A pedestal Rackham as you asked. professzor, Rackham. And this is my mentor, Professor Fig. How you Figure, do, Professor. Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Remélem, hogy jó Trials that varázslatokhoz. you must complete on your own. Do you recall the szólóba kell pensive memory tolni. you viewed in my vault in Gringotts? You and your friend Charles spoke of the port key and of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries Charles is az ago, egyik in light of the őrző, knowledge Charles that we have professor. been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces. Traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? Akkor mégse nem egyedül megyünk. I know Jön that a füge tower. professzor It's not is. far. You may have seen it yourself. It looks familiar. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your
mentor. The least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. You said that you know that tower. What can you tell me about it? Not much, I'm afraid. I've passed it dozens of times. It's north of Hogsmeade. My recollection is that it seems abandoned. Clearly, however, the tower conceals more than meets the eye. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful. And do not tell anyone where you're going. Jó, nyugi, nem mondok semmit. Térkép karma. 260 XP. Az kicsit messze van. Aha, odáig nem biztos, hogy elgyalogolok. Inkább világtérkép. Aha. Jó, nyomod. Ez a seprűs dolog is kéne. Hogy lehet a seprűt előbányászni. És meg a küldetés. Azt a rohadt, most nézem mennyi. Repülési teszt. Jó, lehet inkább azt nézzük meg először. Ez nincs is annyira messze. Meg jó volna most már bedobni a Merlines dolgot.